Már javában tart a farsangi szezon, így itt az ideje, hogy mi is megtudjunk egy kicsit többet a régi hagyományokról. Szabó Sarolta, a Sostonyi Múzeum falu igazgatója a vendégünk. Jó estét kívánunk neked. Estét kívánok. És köszönjük, hogy eljöttél hozzánk. Hát úgy gondolom, hogy ez egy nagyon izgalmas időszak, és ugye nem csak mi farsangolunk, hanem bizony már őseink is farsangoltak. Egészen pontosan vízkeresztől január 6-áig, vagyis húshagyó keddig tart ez az időszak. Miért pont eddig, és mit ünnepeltek egykoron? Hát ez a farsangi időszak, ugye a mulatozásnak az időszaka, meg a tél végének a várása, a tavasz eljövetelének a várása, és akkor tényleg valóban január 6-tól vízkeresztől tart, egészen húshagyókeddig, azaz hanvazó szerdától megkezdődik a 40 napos bőt, a húsvét előtt, és ezért a farsang időszaka az mindig változó időben van, hiszen a húsvét is nem ugyanabban az időszakban van, hanem ugye az, ahogy megállapították annak idején, a holdjárásától függ. És most egészen későn lesz húsvét, április 22-én, és hát onnantól visszaszámítva a 40. napig tart tulajdonképpen a farsang, és valóban a középkor óta ünneplik, tehát már a középkorban is 15. századtól vannak adatok arra, hogy megünnepelték ezt a farsangot, és igazából a farsang farkának nevezik a farsang utolsó 3 napját, és hát a mulatozások időszaka igazából a régi világban ehhez az utolsó 3 naphoz kapcsolódott, és ezt nagyon nagy mulatságokat tartottak ilyenkor. Hát tulajdonképpen ugye ez az utolsó esély volt arra, hogy végre egy jó tegyenek, igyanak, vagy mulatozzanak, mert utána aztán tényleg egy picit megtisztultak testileg, lelkileg egyaránt, és ahogy így gondolkodtam, valóban azért a karácsony előtti időszak is ugye arról szólt még, hogy ott szintén felkészültek, az ünnep szentsége után pedig hát egy kicsit levedlették ezt a nagy jóságot szerintem, vagy legalábbis ezt a nagy tisztaságot, tehát egy kicsit szórakoztak. Volt-e olyan időszak, amikor mondjuk ezt nem nézték annyira jó szemmel, ezt a tibornyázást? Hát mindig voltak tiltások természetesen, hogy ezeket a mulatságokat, hogy nem illő megtartani, és hogy nem szabad ilyenkor olyan nagy mulatozásokat tartani, mert tehát azért ebben az időszakban, ebben az utolsó 3 napban azért különböző korosztályoknak, csoportok tartották meg a saját bájukat, és hát volt ilyenkor asszonybál is. Egy évben egyszer megengedték az asszonyoknak, hogy mindazokat a tilalmakat, szokásokat, törvényeket áthágják, és hogy ezen a napon nekik is szabad volt a tilosban járni, ha szabad így fogalmazni, hiszen rossz szemmel nézték nyilván, hogyha az asszonyok mulatoznak, táncolnak, netalántán isznak, akkor, de ezen az egy napon kivétel volt ez az egy nap, és ezen az egy napon ez megengedett volt számukra, és aztán utána visszatért minden a régi mederbe, és a közösségnek, a falu szokásainak megfelelően viselkedtek. Tehát a 364 napig józanodtak, igen. És aztán ezen a bizonyos asszony bálon pedig kimulatták magukat. De ugye volt külön a legényeknek is ilyen mulatozás, és hát régen a kicsiknek, a gyerekeknek is tartottak. És ugye hát a különböző állarcok, vagy egy picit az átlényegülés mellett azért például gasztronómiában is vannak tipikusan farsangi ételek, gondolok itt a farsangi fánkra. Ez tájegységenként változott, vagy ez az egész országban hasonló? Nem, szerintem ez hasonló volt az egész országban, de voltak olyan vidékek, ahol a fánk mellett a rétes is nagyon elterjedt ebben a farsangi időszakban, a rétesnek a készítése, és egyáltalán bőségesen táplálkoztak ilyenkor, tehát ünnepi ételeket ettek, és a töltött káposzta, a sült kolbász, a sült húrka, az rendszeresen előfordult ezeken az összejöveteleken. Ugye a karneválok időszaka gyakorlatilag ez, Magyarországon pedig az egyik legismertebb a mohácsi busójárás.
más országokban is van hasonló, vagy például itt a mi környékünkön is volt a mohácsiakhoz hasonló busójárás? Hát busójárás nem, mert ugye az a Mohács környékén élő sokácoknak volt ez a téltemető szokása, de voltak állarcos tehát felvonulások, és éppen a megyénkben is volt egy jellegzetes ilyen szokás, ami igazából a szatmári területekre volt jellemző, és éppen a Panyolán gyűjtötték ezt föl annak idején, és ezt ott föl is elevenítették, illetve a környező településeken, és ezt néprajztudósok fölgyűjtötték, és ennek alapján ezt újra rekonstruálták, ezt a szokást, és teljesen a hagyományoknak megfelelően gólyafarsangos, medve, lófarsangos, ezek az állatfigurák jelennek meg, illetve különféle zsáner alakok, és ezek fölvonulást tartanak a faluban, illetve olyan dramatikus játékot adnak elő, ami a tél temetéséhez kapcsolódik, ilyen paródia jellegű dramatikus játékok, például a halott temetés, ami ilyen nagyon vicces, és hát nyilván ez felnőtt közösségben zajlódott, és hát időnként pajzán kifejezéseket is használtak, és ez tulajdonképpen szimbolikusan a tér eltemetéséhez kapcsolódott. Kedves Saci, elfogyott az időnk, mikor nyitnak a kapuk a múzeumfaluba? Hát Farsangra biztosan nem, még tart a Sóstói Múzeumfalunak a felújítása, és hát nagyon reméljük, hogy június 15-én már a látogatók előtt is ki tudjuk nyitni a kapuinkat, és hát Szent Iván éjjel pedig mindenkit várunk majd sok szeretettel. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Kedves nézők, amíg mi elkészülünk, hogy megmutassuk, mik a legtrendibb farsangi jelmezek ebben az évben, addig önöket színházba kalauzoljuk, ahol ezúttal a Hamupipőkének egy igazán különleges feldolgozását állították színpadra Halasi Dániel és a Móricz Zsigmond Színház társulata. Itt van például ő, azaz, hogy ott. Ő Hamupipőke, amikor még kislány volt. Amikor még úgy volt, hogy anya, apa és ő a gyermek, ők hárman jelentik az egész világot. Aztán minden elmúlt. Az történt, hogy elég az hozzá, hogy a mamája, az ő örökké mosolygó csupaszív anyukája beteg. Az olvasópróbák kezdete előtt azt mondtad, hogy egy nagyon izgalmas próba folyamat elé néztek. Izgalmas lett? Mindenképpen egy izgalmas próbafolyamat. Nagyon-nagyon sokat kísérleteztünk, amit már akkor is elmondtam azzal, hogy lehet ezt a sokféle stílust ötvözni, és igényesen egy kalap alá tenni. Úgyhogy igen, egy nagyon-nagyon izgalmas próbafolyamatnak a vége felé járunk már. A színészek mennyire segítettek neked abban, hogy ez teljes egészé váljon ez a darab? Rengeteget ötleteltünk együtt, és nagyon-nagyon sok minden kikerült belőle, nagyon-nagyon sok mindent átfogalmaztunk, áthangszereltünk, hogy így mondjam, több értelemben is, tehát kerestük a daloknak is azokat a fajta karaktereit, ami jól áll egy-egy karakterhez, és ezekben is volt rengetegféle variáció, és ebben nagyon sokat segítettek, és sokat is köszönhetek nekik. Egy jófajta diskurzus tudott kialakulni ebben. Nem csak a próbák voltak különlegesek, hanem maga az elkészült darab is különleges lett, ha másért nem azért, mert itt nem a megszokott mostoha van, hanem Urmai Gábor. Igen, ez onnan indult ez a történet, hogy az operából indultunk ki, ahol mostoha apuka van a történetben, és akkor arra gondoltunk, hogy végül is, ha valaki mostoha anya, akkor valahogy föl kell venni az apa szerepet is, és akkor így gondoltuk ezt a kettőt összemosni, hogy benne megvan mind a kettő. Az anyáskodó, a pipiskedő, a nőiesség, de néha pedig úgy kell rászólni akár a mostohájára, akár a saját lányaira, mint egy apa.
hogyan fogadta Gábor, hogy ő lesz a mostoha, és hogyan sikerült ezt ténylegesen színpadra állítania szerinted, mint rendező? Eleinte szerintem nem fogadta ezt ő rosszul. Igazából ami kételyként egyáltalán fölmerült, hogy mi lehet majd ennek a visszajelzése, vagy mik lehetnek a visszajelzések, hogy nem lesz ez visszatetsző. Éppen ezért abban állapodtunk meg, hogy nem kell a nőiséget különösebben pluszban erőltetni, tehát nem kell egy, most nem akarom rosszul mondani, egy transvesztitát játszani ebben a történetben, hanem ez tényleg nagyon vékony, ez a határvonal, amiben ő neki mozognia kell, és ebben nagyon, nagyon pontosan és jól tudtunk szerintem együtt dolgozni. Hamupipőkének a történetét mindenki ismeri, egy igazi klasszikus. Szerinted ez a darab mivel ad többet a nézőknek, mint mondjuk a Disney film? Ez a darab mindenképpen jóval egyértelműbben szeretne fogalmazni arról a kérdésről, hogy mi okoz bennünk olyasfajta gátakat, amiket elhitetnek velünk, hogy nem vagyunk képesek igazából semmire, hogy minket elnyomnak. Ezeket a szélsőségeket, vagy ezeket a helyzeteket igyekszik sokkal tömörebben megfogalmazni, és mindenképpen ezen van a fő hangsúly, hogy valaki hogy jut el oda, hogy elhiszi, hogy akár még ő is érdemes lehet egy szebb és tisztább életre. Minden kislány egyik álmát testesíted meg, te hamupipőke lehettél most. Milyen érzés hamupipőkeként színpadon állni? Az érdekes, hogy én voltam az a kislány, akinek soha nem volt álma hamupipőkének lenni, de azt gondolom, hogy nagyon jó, nagyon szeretem, egy nagyon-nagyon kedves feladat és egy kedves előadás lesz, reményeim szerint. Milyennek voltak a próbák? Ami inkább számomra megerőltető volt, az, hogy hitelesen is jól tudjam ezeket a Rossini dalokat visszaadni, ária részleteket, úgyhogy azok azért egészen igénybe vettek. Egyébként nagyon jó hangulatban telt a próba folyamat. Ugye mondtad, hogy te nem akartál hamupipőke lenni, de biztos voltak olyan jellemvonásai, ami azért közel állt hozzád. Hát igazából a harmadik lány vagyok a családban, bár a sajátjaim, tehát nem mostoha testvéreim, tulajdonképpen talán ebben. És nyilván, ha akarnék párhuzamot vonni az életemben, akkor találnék igen olyan jellemvonásokat, amikor az ember beleszokik egy-egy helyzetbe. De egyébként nem tudom magam egy az egyben azonosítani a karakterrel. Én 13. avagy megboldogult Boldizsár király nyugtassák az istenek. Fiának, örökösének, délceg, ám csepet fészek sorjának első, avagy leszármazott Gáspárnak belső pitvarmestere, szókistárnoka, valamint meghatalmazott agykövete vagyok. És első, avagy leszármazott Gáspár, a szembeszívű trónörökös, megboldogult édesatyának királyi végakarata szerint, jóra való, de trónra való feleséget keres magának. Ezért udvari és trónterbi tárcigalmat kegyeskedik rendezni, melyre ezúton meghívja városunk valamennyi selyem hajó hajadonát. Közöttük 7 zsákni asszonyság 3 virágzó leányát, hogy közülük válasszon Mátkát. Ne akar folyton félbeszakítani, mert részben nem illő, másrészt lehetetlen. Íme! Az aranyszegélyű, ezüstbetűs meghívó, melyben minden bálidáridó szabály és illem tudnivaló benne foglaltatik. Köszönj meg mély bókkal a királyi kegyet, én pedig ahogy jöttem, megyek.
mondtad itt a daloknak a hitelességét, hogy az azért egy kihívás volt a számodra. Volt-e ezen kívül még valami, ami esetleg megnehezítette mondjuk a próbákat? Azt nem gondolnám, hogy a próbákat bármi egyéb ilyen módon megnehezítette. Erre sem azt gondolom, hogy megnehezítette, csak ez egyfajta edzettséget és hangi adottságot, és annak az adottságnak a karbantartását is igényli, az, hogy valaki ilyen módon tudjon klasszikus áriákat énekelni. Ebbe hirtelen és hamar kellett beleedződjek, hiszen nem minden nap vannak ebben a színházban ilyen feladatok. Talán tulajdonképpen tényleg ez volt az egyetlen, ami a napi edzést igényelte. Hogyha van hamupipőke és hercegnő, akkor lennie kell ugye egy királyfinak is, vagy egy hercegfiúnak. Hát Munkácsi Anitának szerencséje van, mert már megvan a hercege. Hamupipőke története ebből a szempontból mennyire volt hasonló a tiédhez? Egyáltalán nem volt hasonló. Én nagyon hamar megtaláltam a hercegemet is, és nagyon régóta egy párt alkotunk. Az én hercegem az előadásban Martinkovics Máté, akivel már volt alkalmunk egy párt alakítani a Gyilkosság meghirdetve előadásban. Hát a Máté egy csupa szív, egy nagyon, nagyon jó partner. Igazából azt hiszem, hogy nem is kívánhattam volna jobbat. Szerinted Hamupipőke, az ő karaktere, az ő külseje és a jellemvonásai mit üzennek a mai fiatal kislányoknak? Mi az, amit a leginkább át tudsz adni nekik? Igazából azt gondolom, hogy Hamupipőkében van egy olyan tisztaság, ami segít neki abban, hogy elviselje azokat akár a megaláztatásokat, amit az ő családjától elszenved. Tehát segít neki ezekben a dolgokban, hogy átvészelje, de ugyanez a tisztaság talán az oka annak, hogy benne ragad valamiben, és nem mer saját maga lenni, nem mer dönteni. Nyilván ennek, ha most ezt egy családban vizsgálnánk, akkor azért vannak különböző dolgok, amik befolyásolnak egy életet. Én azt gondolom, hogy a szerelem, a tiszta szerelem, a jóság és a kedvesség, az nagyon fontos, ahogy a mások felé nyitunk és másokkal viselkedünk, ez mindenképpen lehet példaértékű. Árruhádban, aki megszeret, téged akar majd a lelkedet, nem a királyi pompát, kincseket. És ne feledd, drága atyád, a megboldogult király utolsó kívánsága volt. Nősülj meg és foglald el a trónt. Szabadat adtad, hogy megteszed. És én, a nevelőd, segítek neked. Azt mondod kardiótásira? Vagy talán még közelebb? Na de... Ugyan, Gáspár, helyén a szíved! Azaz, hogy ő, igen. A végén minden a helyére kerül. Csak tartsd nyitva a szemed. Tükrös szíved ketté hasad. Összetörték. Nem ér már egy lyukas vasat. Az enyém is ilyen éppen. Majd meghasad szégyenében. Meg lesz ennek még az ára. Meg is adják nem sokára. Kicsit poros, kicsit sáros, de szépsége kiváltságos. Vedd el érte rejtett vagyunkámat. Így megoszlik majd a vállat. Megköszönöm, igen szépen. De várj! Hová sietsz? Tán a bálba? Ilyen vásat rossz ruhába. Kedves nézőink, a színházi jelmezek után most farsangi jelmezeket is láthatnak. Hát itt a stúdióban már jó néhány jelmez, illetve gyakorlatilag nem csak paravánon, hanem élőben is Marica jó voltából megszemlélhetjük. Vendégünk pedig Kunné Nagy Katalin, aki egy jelmezkölcsönző tulajdonosa, szerintem sokan ismernek már a városban. Hát farsangtáján úgy gondolom, hogy folyamatosan nyílik az ajtó a boltotokban, és jönnek-mennek az emberek. Vannak trendek, amik mondjuk évről évre visszatérnek, illetve vannak-e újdonságok, vagy talán olyan dolgok, amiről még te sem hallottál, és meglepődsz, amikor valakinek ilyen nagyon furcsa kérdése van. Mindegyik van. A visszatérő trendek az a retro, a Star Wars, a Disney, a mesefigurák. Az újak, az mindig, ami éppen megy a mozikba. Mint amit most látunk itt, ez a bohóc is, ugye ez a rainbohócunk, az, ami egy éve ugye kijött a mozikba, és ezt nagyon kedvelik. Amit a hölgy itt felvett, ez a Gésa, a másik kedvencünk.
Ugye ez a Gésa emlékkiratai című film. Igen, meg a Szulejmán, meg a Palota égkővel, szóval mindez a téma, meg a keleti dolgok, szóval a fáraók, a kleopátrák, a görög istennők, ez mind olyan, ami vissza-vissza köszön, de mindig valamint egy picikét változtatni kell rajta, újítani kell rajta. Én úgy láttam már egészen pici gyerekeknél is, hogy olyan lányok inkább szépek akarnak lenni farsangon, a fiúk pedig mondjuk erősek, vagy félelmetesek, nem tudom, hogy ez megmarad-e mondjuk felnőtt korra. Nem. Nem? Nem, mert vannak olyan lányok, akik inkább ijesztők és gonoszok szeretnének lenni, meg harcosak akarnak lenni, a fiúknál meg inkább a klasszikus, ami jellemző. Szóval kevés már a fegyver, olyan, amit mit tudom én, fegyver kell hozzá, amit a ninjához, a katonákhoz. Inkább olyanok, amivel úgy ránéz az ember, és úgy tudja, hogy micsoda. És a felnőtteknél, mondjuk a felnőtt hölgyek és az urak, azok elcsúfítják magukat könnyedén ilyenkor, farsankor, vagy inkább a kifejezetten ki akarják domborítani a kellemesebb tulajdonságaikat? Azt veszem észre, hogy a felnőtteknél főleg az ilyen idősebb korosztály, amit így 40 fölött lehet már mondani. Na most sokan kikérik maguknak, hogy nehogy már 40 fölött idősnek számítson. Olyan értelemben, hogy ők visszamennek a gyerekkorukhoz. Aha. Szóval a régi mesehősöket fogják eszköznek használni, mint most megy a nagy horgásznak. Nagyon aranyos házaspár jött be tegnap, és akkor azt mondta, hogy a papa lesz a horgász, a néni lesz a kukaca, és akkor de annyira aranyosak voltak, és voltak, hogy 65 évesek. És mi is bevállalósak. Vannak, vagy legalábbis láttam kifejezetten olyan jelmezeket, amik meg ilyen nagyon erotikusak. Tehát a felnőtt hölgyek kifejezetten talán olyan oldalukat is megmutathatják, mármint a vonzóságuknak olyan dimenzióit, amit mondjuk a hétköznapokon, a munkaruhában nem lehet megmutatni. Így van. Ezek például a stewardessek, a nővérkék, mint a bíborosunk mellé mindig apácát visznek, de nem a hosszú ruhásat, a rövid szoknyásat. Viszik például a Robin Hoodot, de abból is csak a rövidet, nem a hosszút, úgyhogy minden a kalózokból is csak a miniszoknyás megy. Szóval kevés az, aki viszi a hagyományos klasszikus jellegűt, hanem egy kicsit olyan csajosabb, dögösebb stílusban. Igen, és talán ezeket ugye nem csak farsankor, hanem az év többi részén is szoktak olyan bulik menni, amik kifejezetten ilyen beöltözősek, vagy bizonyos tematika szerint kell beöltözni. Én azt gondolom, hogy az emberek egy része úgy van vele, hogy na jó, majd valamit turkálunk otthon, vagy a túriba, és akkor jó lesz az, és az utolsó pillanatokban pedig ugye fokozódik a nyomás, hogy úristen, hát ebben nem úgy nézek ki, mint egy nem tudom, hanem mint egy szörnyűség, és akkor rohannak a jelmezkölcsön. Igen, és akkor beesnek hozzánk, és akkor gyorsan kell valamit alkotnunk, meg főleg amikor nincs elképzelés, de valami kellene mondjuk estére, de akkor mindig hozzányúlunk a klasszikusokhoz, és az általában úgy beszokott nekik jönni. Ez azt jelenti, hogy próbálnak ott a igen. boltba? Igen. Tehát sokszor gondolom nem az első, hanem mondjuk a tizedik variáció. Meg a 20., meg a 30., és akkor utána kiderül, hogy mégis az első volt a legjobb. És kik azok, akik, hogy mondjam, nehezebb ügyfelek? A férfiak vagy a hölgyek? Hát nem mondanám egyiket se, meg a másikat se. Általában az van, hogy anyuka kitalálja, vagy a hölgyek kitalálják, hogy na mi, milyen téma, és akkor apuka vagy rábólint, vagy azt mondja, hogy szó nem lehet róla. Belőlem akkor... nem csinálsz hülyét szívem. Igen, és akkor megy a vita. De olyan vegyes felvágott. Na hát ugye a házasság hetét üljük, meg a Valentin nap utó rezgéseiben vagyunk, azért reméljük, hogy a jelmezkölcsönzőben nem kapnak hajba azon, hogy ki lesz a horgász és ki lesz a kukac. Ha már itt a Gésa jelmezről szó volt, tényleg gyönyörű színek, hát egy kicsit nehezen, de sikerült rá beszélni, hogy most fölvedd ezt a jelmezt. Érzed már az átlényegülést? Nem, igazából ez elég hirtelen jött ötlet volt, és szerintem nem is teljesen gésás, mert azért olyan sminket nem sikerült varázsolni itt pár perc alatt, de... Hát, igen, az ugye hozzátartozik, igen, hogy a megfelelő. Igen, szerintem lényeges. Meg hogyha te választhattál volna mondjuk most, akkor a te egyéniségedhez, tehát hogyha mondjuk van egy ilyen beöltözős buli, akkor minek öltöznél szívesen? Nagyon régen nem öltöztem, úgyhogy fogalmas. És bár ez a Gésa jelmez egyébként talán még tetszik is, vagy ezt úgy...
egy jó sminkkel, egy jó frizurával szerintem. Szívesen felvennéd, és kislánykorodban van ilyen jelmezemléked, hogy minek öltöztél? Cica voltam, azt hiszem, legelsőnek, aztán pedig, ami már ilyen saját választás volt, az kötéltáncos volt. Ó, nagyon merész. Azt nagyon tetszett, igen. Nálunk előkerült egy kép, én törökbasa voltam, és még bajszom is volt, tehát egy kicsit illúzió romboló, viszont alátámasztom azt, hogy a lányok ugye nem mindig királylánynak igen, akarnak öltözni, igen. És hasonló szépségeknek, hanem néha tényleg a végleteket próbálják. Ma a nagy divat az, hogy farsangon mondjuk egész osztályok beöltözzenek, és különböző koreográfiákra táncoljanak. Arra is fel vagytok készülve, hogy akár 30 ugyanolyan jelmezt elővarázsoljatok a raktárból? Igen, mert ugye mi táncruhával is foglalkozunk, és nagyon sok olyan téma van, amiben tudunk mennyiséget adni. Szóval sok egyformát, méretet tudunk adni, meg ha most arra van igény, hogy most, mit tudom én, volt most egy osztály, aki például Olaf lesz, a hóember, mert elkészítjük nekik, ha igény van rá. Akkor gondolom sok varónő dolgozik. Igen, teljes egymagamban, igen. Igen, akkor nagyon kreatív vagy, és van olyan, hogy egy jelmezre úgy rákattansz, hogy na ezt szívesen fölvennéd? Vagy amikor bezár a bolt, akkor ott a sötét próbafülkébe esetleg te is felöltesz egyet? Hát én nem, de a lányomat általában mindenre ráhúzom, uh-huh. hogy azért ezt vedd már föl, azt vedd már föl, úgyhogy ő van nekünk a kis manökenünk. Hát fölveszi, ő szívesen fölvesz, bemutat bármit. De meg ő is talál ki, hogy anya, most ez milyen jó lenne, ezt csináld meg, meg ezt biztos fogják keresni, és ez úgy általában bejön. Sajnos az időnk véges, egy utolsó kérdés jutott eszembe, hogy mi a legdrágább, vagy a legkülönlegesebb jelmez, ami most nálatok fellelhető? Vagy a legnehezebb? Tehát valamilyen, ami mindenképpen egy különleges. Hát ezt most így hirtelen nem tudom megmondani. A bohócot tudom most jelen pillanatban, mert ezért most verekedés van konkrétan. A kislányok körébe az unikorn is, ami a másik ilyen dolog. A felnőttek meg, hát a bíboros, már most sajnos a héten kellett készítenünk még kettőt, mert egyszerűen annyian szeretik. Na hát köszönöm szépen, hogy elhoztátok, és köszönjük szépen, hogy még föláldoztad magad itt a kisbabát is, egyébként elfelejtettük megjegyezni, hogy akár a pici kisbabát, gyerekeket is be lehet öltöztetni, nagyon kis cuki, főleg ilyen kis állatkás tipegőkbe, és hát reméljük, hogy mindenki megtalálja a stílusának megfelelőt. Egyébként nem rossz dolog, az ember mellett nagyon randa valami van, mert akkor sokkal jobb, mint hogyha egy szép nő mellett ül egy hölgy, jobban kiemeli az előnyös tulajdonságainkat. Na hát, kedves nézőink, elérkeztünk a heti műsorunk végéhez. Reméljük, hogy jól szórakoztak, tartsanak velünk a jövő héten is, amikor többek között egy jótékonysági futást ajánlunk majd a figyelmükbe, addig is kellemes hétvégét kívánunk, viszontlátásra!